49. ének Bízanap csak nem sütött, kedves hol se jött, Vejnő honnak házaira, kalevala Hideg csapkodt csemetékre, idegen a nyájnak élte, Égi szárnyosnak szokatlan, embernek unalmas ottan, Ahol napfény nem ragyoghat, s nem látni a kedves holdat. Hal ösmeri odva öblét, sas az égi szárnyos röptét, szél naszádok napi útját emberfiak sose tudják. Mikor van a nap eleje, érkezik az éj ideje, párás föld orrán, enyhe félszigetnek ormán. Vég tanácskoznak ott az ifjak, korosak is gondolkoznak, holt híján velük mi részen, nap híján a nép hogy éljen, és iralmas honhatárán, pohjolai puszta hátán. Tanácskoznak ott a lányok, szépecskék szerint találnak, kovács műhelyt fölkeresik, szóval mondják ilyet énnel. Föl kovács a fal mellékről, vasverő a gósz mögéből, holdat újat kalapálni, új napkerekét csinálni. Rossz, ha ül homály a holdon, nap, ha nem süt, értünk Zordon. Kovács kél a fal mellékről, vasverő a gósz mögéből, holdat újat kalapálni, új napkerekét csinálni. Holdat színaranyból készít, napot új ezüstből épít. Jött az öreg vejnemőjnen, megállott az ajtószádán, szóval mondja fölfeleli. Aj, vasverő, édesvérem, mit kalapálsz, versz itt, mit kopogsz napestig? A vasverő Ilmarinen szóval mondja fölfeleli. Holdat alkotok, aranyost, ezüstből napot faragok, oda fel az égölébe, hat tarka tetős fölébe. Ott az öreg Vejnemőjnen maga szóval ígyen szólal. Hely, vasverő Ilmarinen, munkád most mi értéktelen, nem fog sütni aranyholdad, ezüst nap sose rogyoghat. Kovács képezgeti holdját, kalapál kerek napocskát, emelgeti nagy tüzesen, Viszi őket szép ügyesen, szömörke csúcsára holdját, napját nagy fenyő fölébe. Hull vívőjük velitéke, izzad a hozónak képe, a derekas dolgot téve az erős emelgetésbe. Így a holdat felemeli, a napocskát elhelyezi, holdat a szömörke csúcsra, napot a jegenyed úcra. De csak nem világít holdja, bizony nem süt a napocska. Ott az öreg Vejneműnen maga szóval, ígyen szólal. Ideje, hogy örvöt vessünk, férfi ellel kérdezgessünk, hova tűnt a nap, mit merre szint a hold előlünk. Maga öreg főfőt főfőtáltos mindétiglen, égerből szilánkot szelle, szabatos sziácsot szerze, fog az örv elindításhoz, örvöt újjával irányoz, mondja szóval ilyeténnel, beszél íme í beszéddel. Alkotunk, te légy tanácsom, a valódi választ várom. Szólj szer, alkotunk szerezte, mondj igazat Isten örve, hova tűnt a nap mitőlünk, merre szűnt a hold előlünk, hogy én élünk í időket, nem látjuk az égen őket. Mondd el őrva dolgot rendben, bár a kérdőkedve ellen, hoz ide igaz híreket, indítsd a szabott szekeret. Ha örvünk hazuggálészen, megalázzuk értékében, az örvöt a tűzre vetjük, férfielt fölégettetjük. Hoz az örv igaz híreket, a férfi el visszafelel. Mondja, hogy a nap jutott volt, hogy oda a szép hold éjszakhoni kőhalomra, részhegységnek rejti gyomra, komoly öreg erre szóval ígyen szólal. Ha én most elmék pokjolába, északi fiai nyomába, fel fog holdunk fénye tűnni, ékes napunk fel fog sütni. Avval indul megy javába, vába, pusztaságos pokjolába. Út az egy nap, másnap újra, hát én harmadnapra jutva, pokja portája felötlik, köves domb feléje Elébb hújjantva kiállt a pokjol a folyóján által. Hozzatok hamar hajócskát, hadrusszanok a folyón át. Hogy hújája nem hallatszott, s hajót senki nem szalasztott, összegyűjtím egy halomfát, szömörkének száraz lombját, mart mellékén tüzet gerjeszt, füstvelleget sűrűn terjeszt, tüze nagy felszáll az égbe, vastag füst a levegőbe. Lóhi éjszakú úrasszonya éppen ablakához érve néz a vízszoros hegyére, szóval mondja fölfeleli. Mit égetnek ott a mágián? A sziget szoros a szádján. Hadi mágiának kicsinylem, gyalom öreglem. Maga pohjolai magzat utszú udvarra kiugrat, körülnézni, megfigyelni, tüzetesen szemrevenni, túlnan a folyó mögében délceg ember van menőben komoly öreg már hujázik másodízben. Hozd a sajkát, északi fia, Vejneműnen vált a sajkát. Így vág vissza északi fia, maga mondja, válaszolja. Nincs itt sajka néked tetsző, jössz, ha újjad lesz evedző, kezet kör meg kormánylapát, pohjolai nagy vizen át. Ott az öreg Vejneműnen tanakodik, tépelődik. Sose volt az férfi eddig, ki útjából visszaverdik. Mint csukahal megy a tóba, mint szemling a sík folyóba, átúzik az öblön egyben, szorosokon szágult septen, lába lép a másik mostan, pohjolai partra dobban. Északi fia mind azt mondja, rálival a rongyos banda. Jel csak Északudvarára! Megyen Északudvarára! Északi fia mind úszítja rárival a rongyos banda. Lépj a Megy a pokjolai lábbal a bűrűt tapodja, kézzel a kilincset fogja, avval a szobába robban, a tető alá betoppan. Ott a férfiak mézet isznak, édes ízet kortyolgatnak, mind a férfi kardövesten, hősök harci fegyverzetben, vejnemőjnen fejellen, szuvantói végvesztére kérdik az érkezőtől, szólnak szóval ilyeténnel. Mi a hitvány hősnek híre? Úszott úrnak újdonsága? Komoly öreg vejnemőjnen szóval mondja fölfeleli. Hold felől van hír különös, nap felől csoda örökös. Hova tűnt a nap, mitőlünk? Merre szűnt a hold előlünk? Éjszakifja mindazt mondja, visszavág a rongyos banda. Tőletek a nap oda tűnt, nap oda tűnt, hold oda szűnt, rót elejű szírt ölébe, vaksziklának röjtökébe. Kerítetlen ki se kerül, mentetlen ki nem menekül. Ott az öreg vejne maga szóval fölfeleli. Hogy a kőből holt ki nem kél, sziklából a nap ki nem száll, keljünk hát birokra kézzel, szabdalkozzunk szabja éllel. Kardot ránt, vasát kivonja, hüvelyből hevesét húzza, kinek holsit pengevasán, nap tündököl markolatán, ló áldogál hátamentén, cica nyávok Ott a szabját összemérik, ott a kardot megkísértik, hát kicsinség, hosszabb fajta öreg vejneműnet kardja, egyetlen egy árpa szemmel, szálasabb egy szalma ízzel. Most az udvarra kimennek, a térségre, Mel a melnek. Ott az öreg vejnemőjnen vág egy verset, vasavillan, villan, vágja egyszer, vágja ismét, aprítja, mint réparendjét, metéri, mint lenmagtokját, észak ifjai kobakját. Avval öreg vejneműnen megy a holdnak látására, napnak elbocsátására, rót elejű szírt öléből, acélhegynek belsejéből, vas sziklának rejtekéből. Lép az úton egy darabot, valamelyest ballakhatott, bukkani egy zöld szigetre. Szigeten egy nyírfa, büszke, nyírfa aján bérc, iromba, bérc alatt pedig lesz szikla, szemben ajtó, kilenc számra, százával az ajtók zárva. Kap a kőben karcolatot, bűvös Bájos jelt a bércen, húzza kardját hüvejéből, vág varázsbetűt a bércbe, tüzes élű fegyverével, szikra szóró szabjájával. A kő két szakadott, szikla háromba hasadott. Komoly öreg Vejnemőnen a kőrésben ézlegitten. Ott kígyók sörönlegelnek, csúszók árpalét vedelnek, rót kőszikla rejtekiben, májszínűnek üregiben. Szólt az öreg Vejnemőnen, maga mondja fölfeleli. Hát szegény nőink otthon Azért sörlenek folyton, hogy a sört kígyók legelik, árpalét csúszók vedelik, szeldeli a kígyó fejeket. A csúszók nyakát nyiszálja, szól a szóval ilyeténnel, ím beszéle íj beszéddel. Soha többet életünkben mai naptól mindvégiglen, végiglen ne így sörünkből kígyó, malátánkból csúszómászó itt az öreg vejnemőjnen, főtáltos örökétig Kézzel ajtókat nyitogat, szó erővel sarkaikat. Nem nyílik az ajtó kézzel. Sarka nem gondol igékkel. Ott az öreg Vejneműnen maga szóval ígyen szólal. Asszony a férfi fegyvertelen, bárt híján bíz embertelen. Hazafelé indul egybe, fejelesítve, rossz a kedve, hogy a holdat mégse hozza, Napot nem vihette vissza. Szólt a léha lemminkejnen. Haj, te öreg vejnemőjnen! Miért nem vittél véled engem? Réülőnek egyetemben. Lakat mind lepottyant volna. Hátsó zár lepattant volna. A hold már ragyogna régen. A nap fensütne az égen. Komoly öreg vejnemőjnen maga szóval ígyen szólal. Nem tört le a zár igétől, Lakat nem lazú regétől, sem marékkal, megfogástól, kézzel, közbekapkodástól. Megy Kovács a műhelyébe szóval mondja fölfeleli. Ó, verő Ilmarinen, kalapáj kampót háromággal, csinálj csákányt egy tucatnyit, kulcsot jókora nyalábbal, holdat kő közül kihoznom, napot szívből szabadítnom a vasverő Ilmarinen, főkavács örökétiglen, kalapál a kérő kedvén, csákányt egy tucatnyit vervén, kulcsot jókora nyalábbal, dárdát is derék nyalábból. nem öreget nem is aprót, kalapál kerek közepest. Lóhi éjszak úrasszonya, pokja gyérfogó banyája, szeres szárnyat tollat rája, fel is röppen, könnyűdösen, keringőzik háza körül, azután Amodáb kerül, Észak-tengerén is végig, Ilmár Kovács műhelyéig. Ablakát Kovács kinyitja, talán széljön, jön, az gyanítja. Nem volt bizasz szélfúvalta, szürke szárnyú héja volt a. Ilmarinen vasverdeső szóval mondja fölfeleli. Mit vagy itt, óvat, kereső, ablakom alatt megülő? Megered a éjjel nyelve, szól a sólyom fölfelelve. Ó, vasverő Ilmarinen, főkovács örökét iglen, hisz tudósnak te igen nagy, vasverőnek oly jeles vagy, szólt vasverő Ilmarinen, maga mondja, fölfeleli. Nem valami csoda dolog, ha kovácsnak gondos vagyok, hisz a menny kovácsa voltam, ég födelit én ormoltam. Megered a héja nyelve, szól a sólyom fölfelelve. Mit készít a vasverdeső, a kovács kinek kalapál? A vasverő Ilmarinen szóval megfelel imígyen. Bizén nyakláncot csinálok éjszakoni vénbanyának, ebbel kötjük majd a vént le Hóri-Horgas hegytövébe. Lóhi, éjszakúrasszonya, pohja gyérfogú banyája, érzi, végveszélye várja, inségnap szakad lerája, felrepül hát egyszeribe, pohjolába ér izibe. Holdat a kőből kiereszti, napot bérc mögül kimenti, maga változik egyébbé, átbukdácsol, gelicévé, libben lebben által röppen Ilmár Kovács műhelyéhez, ajtajára, mint madárka, gilice a küszöbre szálla. A vasverő Ilmarinen szóval mondja fölfeleli. Hogy repülsz, madár, imide? Jössz küszöbömre, gilice? Válaszol az ajtón, küszöbön a gili felszól. Azt keresem, küszöbödön, hírrel, jóval, kedvesködöm, kikelt már a hold a kőből, a nap feljött szírt mögéből. A vasverő Ilmarinen maga megszemlélni megyen, áll a műhely ajtajába, néz merőn a mennyboltjára, nézi, hát a hold homálylik, látja láma napvilágét. Megyen vejnem öjnen elé, szóval mondja fölfelelé. Hé, hey, te öreg vejnemőjnen, Fő mindétiglen. Jer a holdat észrevenni, napvilágot nézegetni. Helyükön vannak már az égin. Szállásukon íma régin. Komoly öreg vejnemőjnen az udvaron termett egyben, fejét nagyhamar felütve a mennyboltjára tekinte. Hát a hold felkélt, a nap megtért. Megint megtalálta mennyét. Itt az öreg vejnemőjnen maga szólni kezdde fönnen, Mondja szóval ilyeténnel, beszél íme íjbeszéddel. beszéddel. Üdvözléd, jó hold, hogy fény lesz. Orszád megmutatod, ékes. Dicső nap, hogy felderültél, világunk az égre ültél. Kedves hold, kikeltél kőből, szép napunk a szírt mögéből. Mint aranykakuk kikeltél, mint ezüst giliszökeltél helyedre a hajdanira, régi pályád útjaira. Kej föl ismét reggelenként, mai naptól fogva mindig. Köszönts békességgel bennünk, vezesd a vadat elejbünk, zsákmányt ujjaink ügyébe, áldást horgaink hegyére. Jári utadon épségesen, pályádon át szépségesen, ívedet gyönyörűn fust be, estve az örömbe juss be.